hagyományos vontatási eszköze a gőzmozdony, sok tekintetben ma már nem eléggé korszerű és gazdaságos munkagép. Üzemeltetése fáradtságos fizikai munkát kíván. Nagy hátránya, hogy akkor is fogyaszt üzemanyagot, amikor hasznos munkát nem végez. Füstje nagy mértékben szennyezi a városok levegőjét. Üzemanyag kihasználtsági foka feltűnően alacsony. Egy mázsa szénből 5-6 kg szén alakul át vonó energiává. A gőzmozdonynál kedvezőbb körülmények között üzemeltethetők a korszerű gázmotoros vontatójárművek. Ezek csak hasznos munkavégzés esetén fogyasztanak üzemanyagot, mert üzemszünetekben a motort leállítják. Nem szennyezik a levegőt, könnyen kezelhetők, és üzemanyaguk kihasználtsági foka is magasabb a gőzmozdonyénál, 30-35%. A Magyar Államvasutak dízelmechanikus 5 tengelyes motorkocsijának lelke a Ganz Jendrássik rendszerű 4 ütemű 12 hengeres dízelmotor. A két hengersor egymással 40 fokos szöget zár be. A hengerek párosával közös öntvényben, a hengerblokkban foglalnak helyet, és a hűtővíz felvételére kettős faluk van. A hengerfejen találjuk a szelepeket mozgató szelephimbát. A hengerfej furatain mennek keresztül a szelephimbákat mozgató szelepemelőrudak. A hengert fent a hengerfej zárja le, melyben az előkamra, a porlasztó, a szívó és kipufogó szelep foglal helyet. A közös keresztcsíkban dolgozó két szomszédos hengerben futó dugattyúk a nyomatékot a fő- és segédhajtórudak közvetítésével adják át a forgattyúcsapra. A hengerekben mozgó dugattyúkat a hajtórudakkal a dugattyúcsapszegek kötik össze. A vezértengelyt fogaskerekek útján a főtengely hajtja meg. A szívószelepek mozgatására a vezértengelyen lévő 3-as bütyökrendszer szolgál. A bütykök, a görgős közlőfej, a szelepemelőrúd és a hengerfejre szerelt kétkarú himba segítségével mozgatják a szelepeket. A vezértengely hosszirányú eltolása a motor mellső részén elhelyezett dekompresszor szerkezettel végezhető. A dekompressziós karral az emeltyűt 0-1-2 helyzetekbe tolhatjuk el. A vezértengely visszatolását rugó végzi. A motor és a hajtott tengelyek között foglal helyet a hosszú előkardán, a főkapcsoló, a rövid előkardán, a sebességváltó és irányváltó, a főkardánok és a kúpkerekes tengelyhajtások. Ezen kívül a főkapcsolóhoz csatlakozik a segédgépek meghajtására szolgáló kardántengely. A motorkocsi alvázába az üzemanyag tárolására egy 700 literes nyersolaj főtartály van beépítve. A beömlő nyílásba helyezett szitaszövetes szűrőn át szivattyúval kell a tartályt feltölteni. Motoros szivattyú szerelőberendezés hiányában a nyersolajjal történő kiszerelés a kézi szárnyszivattyú segítségével történik. A nyersolaj főtartályból az üzemanyagot motorszivattyúval vagy kézi szárnyszivattyúval nyomjuk fel a motortér mennyezetére szerelt 100 literes üzemi tartályba. Az üzemi tartályból a nyersolaj esésénél fogva folyik az elzáró csapon át a kettős szűrőhöz, és onnan a nyersolaj szivattyúhoz. A hűtővíz feltöltését végezhetjük vízvezetékből, vagy a motorkocsi bal oldalán az alvázra szerelt kézi szárnyszivattyú segítségével. A motortérben
megfelelően felfüggesztett kiegyenlítő tartályon lévő karos vízállásmutatóról látja a motorvezető a hűtővíz mennyiségét. Indulás előtt a forgóvázakon lévő homokoló szekrényeket homokkal kell feltölteni. A motor kenőolaj szintjét üzemkezdet előtt szintén ellenőrizni kell. A megfelelő olajszintnek a mérőpálca vége és a pálcán lévő jel között kell lennie. Nem megfelelő olajszint esetén az olajat pótoljuk. A nyersolajszivattyú légtelenítését úgy végezzük, hogy a légtelenítő szivattyú dugattyúján lévő anyát egészen a nyomógombig felcsavarjuk. Az első henger befecskendező csövét leszorító csatlakozó anyát a porlasztónál megoldjuk, és a légtelenítő szivattyú dugattyúját a nyomógombnál fogva fel és lemozgatjuk addig, amíg a porlasztónál buborékmentes gázolaj folyik ki. Ekkor meghúzzuk a befecskendező csövet leszorító csatlakozó anyát. A légtelenítés befejezésével a légtelenítő szivattyú dugattyúját a felső holdpontba húzva a recés anyát erősen meghúzzuk. Ezt a műveletet valamennyi hengernél elvégezzük. Ezt követően a nyersolajszivattyúház csapos zárócsavarját kicsavarjuk, és a házat kenőolajjal feltöltjük. Nem szabad elmulasztani azt sem, hogy a vízszivattyúk zsírzó szelencéjét feltöltsük zsírral és utána húzzuk. A hűtőzsalukat az időjárásnak megfelelően állítjuk be. Indulás előtt az akkumulátor kábeleit leszorító anyákat meghúzzuk. Ellenőrizni kell a sebességváltó szekrényben is az olajnívót. A motorkocsi vezérlése a kocsi két végén lévő vezetőállás valamelyikéből történik elektropneumatikus távvezérlőberendezés segítségével. A műszerasztalon lévő vezérkapcsolóval végzi a motorvezető a motor indítását, a tüzelőanyag szabályozását, a sebességváltás és irányváltás műveleteit. A segédlégtartály levegője végzi léghengerek útján a szükséges mozgásokat. A levegőnek a léghengerekbe való be- és kiengedése elektropneumatikus szelepek közvetítésével történik. Az akkumulátorból kapjuk az elektromágneses szelepek, a kürt, a homokoló és jelzőcsengő működtetéséhez szükséges áramot. A vezetőasztalon a baloldali billentő fogantyúval a dízelmotor töltését szabályozzuk 6 fokozatban. A jobboldali fogantyúval a vonat indítását és a sebességfokozatok kapcsolását végezzük. A fogantyúk nulla állásban levehetők, ezzel a vezérkapcsolót és az elektromos műszereket is kikapcsoltuk. A motor beindításához először a sebességváltó fogantyúját nagy I helyzetbe állítjuk. Ezután a selejtezőgomb lenyomásával áramot bocsájtunk a selejtező szelepekhez csatlakozó vezetékbe.
Indítás előtt a kézi töltés szabályozóval a motornak töltést adunk. A motor beindítása az 1-es vagy 2-es számú indítómotorral történik. A műszaki hiba folytán az 1-es indítómotor nem működik, úgy próbáljuk meg ugyanezt a másik indítómotorral vagy a 2 indítómotorral együtt. Hideg időben az indítás megkönnyítése véget használjuk a dekompressziós kart. A motor beindítása után a menetszabályozó fogantyút C állásba forgatjuk. C állásban váltunk irányt. Utána a sebességváltó fogantyút X állásba forgatjuk, amikor is az első sebességfokozatot kapcsoljuk be. Az első sebesség kapcsolásánál az első és második sebesség közös léghengerét és a lassú előtét léghengerét töltjük fel sűrített levegővel. Ebben a helyzetben a főkapcsoló még oldva marad, és így a kocsi még nem indul meg. Ezután a fogantyút A állásba hozzuk. Ekkor az ütemszabályozó elektropneumatikus szerepe áramot kap, és levegőt enged az ütemszabályozó dugattyúja fölé. Erre az ütemszabályozó lassan elindul. Csökkentett nyomással bekapcsolja a főkapcsolót. Ebben az állásban a kapcsolást a csúsztató gomb pillanatnyi benyomásával siettetni lehet. A motorkocsi most már megindul. Ezután a menetszabályozó fogantyúját 1-es állásba hozzuk, és növeljük a motor töltését. Az első sebességi fokozatnál a motorkocsi 20 km/óránkénti sebességgel halad. A második sebességi fokozatra való átkapcsolásnál a menetszabályozó fogantyúját a 2 sebesség közötti X állásba húzzuk. Ekkor az ütemszabályozó elektropneumatikus szelepe az ütemszabályozóból a levegőt kiengedi, az ütemszabályozót a rugó visszanyomja, közben a főkapcsolót és az első sebességet oldja, valamint csökkenti a töltést. Másodperc múlva a második sebességre állítjuk a fogantyút, mire az ütemszabályozó újból levegőt kap és legördül. Legördülése közben bekapcsolja a második sebességet, a főkapcsolót, és megszünteti a töltéskorlátozást. A második sebesség kapcsolásánál az első-második sebességfokozat közös léghengere és a gyorsító előtét léghengere kap levegőt. Ennél a sebességfokozatnál a motorkocsi 30 km/óránkénti sebességgel halad. A további sebességfokozatok kapcsolása a második sebességfokozat kapcsolásához hasonló módon történik. A második és harmadik sebesség közötti X állásban az ütemszabályozóból a levegő a szabadba távozik. Az ütemszabályozó dugattyúját a rugó visszanyomja. Közben az ütemszabályozó hengere oldja a főkapcsolót, a sebességváltót és csökkenti a töltést. A harmadik sebességfokozat kapcsolásánál a harmadik-negyedik sebességfokozat közös léghengere és a lassú előtét léghengere kap levegőt. Ekkor már a motorkocsi 45 km/óránkénti sebességgel szalad. A harmadik sebességfokozatról a negyedikre azonos módon kapcsolunk át. A negyedik sebességfokozatban a harmadik-negyedik sebességfokozat közös léghengere és a gyors előtét léghengere töltődik fel. Most már a motorkocsi sebessége 67 km/óránként.
5. sebességfokozatban az 5. sebességfokozat és a gyors előtét léghengerei kapnak levegőt. Ekkor a motorkocsi a maximális 102 km/óránkénti sebességgel fut. Minden sebességfokozatban a motort 1150 fordulatig gyorsítjuk fel. Emelkedőben, ha a bekapcsolt sebességfokozatnál a motor fordulatszáma 750-re csökken, kapcsoljunk vissza a megelőző alacsonyabb sebességre, de előbb X állásban a töltéskapcsolóval a motort 1150 fordulatra gyorsítsuk fel, és a visszakapcsolást ennél a fordulatnál végezzük. Nagyobb szerelvények továbbítására 2 motorkocsit használunk. A második kocsit az első kocsi vezetőállásáról távvezérléssel működtetjük. 2 motorkocsi összekapcsolása után a csatlófejeket is összekapcsoljuk. Távvezérlés esetén a második motorkocsi vezérkapcsolóját külön erre a célra szolgáló szárnyas kulccsal nagy I pozícióba helyezzük. A dízel mechanikus 5 tengelyes motorkocsi a korszerű gázmotoros járművek egyik kitűnő vontatási eszköze, mely szakavatott vezetőkezelése mellett üzembiztosan és gazdaságosan üzemeltethető.